Annyi fiataltól kérdeztük már, hogy mi leszel, hogyha nagy leszel. Egy ilyen kétsoros történet jut eszembe, amikor az egyszeri gyerektől megkérdezi ugyanezt az édesapja, mire azt vágja rá, hogy katona. Tehát oktatja az apát. Tehát ez nem jó, mert azt lelövi az ellenség. Hát akkor ellenség. Arról jutott eszembe, hogy ez a fiatal úr, aki egyébként ragyogó, szavaló és mindjárt önök elé áll, kedves nyíregyházia, katona szeretne lenni, miközben jól szaval, de felvilágosított, hogy volt már ilyen a magyar történelemben, aki egyszer volt jó szavaló, meg jó katona, Petőfi Sándornak hívták. Ő még nem írja, csak szavalja a verseket, de nem is akárhogy. 18 éves a Vasvári Pál gimnáziumban tanulna, tessék, egy másik 48-as, 11-es egyébként Mikó Gyöngyi készítette fel arra, hogy elmondja Szabó Lőrinc Semmiért egészen című versét, Ince Ákos. Szabó Lőrinc Semmiért egészen. Hogy rettenetes, elhiszem, de így igaz. Ha szeretsz, életed legyen öngyilkosság, vagy majdnem az. Mit bánom én, hogy a modernek, vagy a törvény mit követelnek? Bent maga ura, aki rab volt odakint. És én nem tudok örülni csak a magam törvénye szerint. Nem vagy enyém, míg magadé vagy, míg nem szeretsz. Míg cserébe a magadénak szeretnél, teher is lehetsz. Alkú, ha szent is, alkú. Nékem más kell már, semmiért egészen. Két önzés titkos párbaja, minden egyéb, én többet kérek azt, hogy sorsomnak alkatrésze légy. Félek mindenkitől. Beteg, s fáradt vagyok. Kívánlak így is meg lehet, de a hitem rég elhagyott. Hogy minden irtózó gyanakvást elcsitíthass, már nem tudok mást, mutasd meg a teljes alázat és áldozat örömét, és hogy a világnak kedvemért ellentéte vagy. Mert még kell csak egy árva perc, külön neked. Míg magadra gondolni mersz, míg sajnálod az életed, míg nem vagy, mint egy tárgy olyan halott és akarattalan, addig nem vagy a többieknél se jobb, se több, addig idegen is lehetnél, addig én hozzám nincs közöd. Kit törvény véd, fele barátnak még jó lehet. Törvényen kívül, mint az állat, olyan légy, hogy szeresselek. Mint lámpa, ha lecsavarom, ne élj, mikor nem akarom, ne szólj, ne sírj, e bonthatatlan börtönt ne lásd, és én majd elvégzem magamban, hogy zsarnokságon megbocsásd.